Tisztelettel és nagyon sok szeretettel köszöntöm tisztelt vendégeinket, az intézmény lakóit, ellátottait, hozzátartozókat, barátokat, dolgozóinkat és nyugdíjas munkatársainkat. Köszöntöm körünkben Karbalics Ottó polgármester urat, Szalai Balázs alpolgármester urat, Barcs város önkormányzata képviselőtestületének megjelent képviselőit, Szászfalvi László országgyűlési képviselő urat, Ander Balázs országgyűlési képviselő urat, Racsek József urat, a Barcsi járási hivatal vezetőjét, a kistérség megjelent polgármestereit, a barcsi intézmények vezetőit és képviselőit, Véres Fodor Judit lelkészasszonyt, Szép Sándor lelkész urat, továbbá rendezvényünk támogatóit, műsorunk szereplőit és a Szociális Központ vezetőjét, Varga Ilona igazgatóasszonyt. Ismét eltelt egy év. Mai ünnepségünk kulturális műsorát meghívott előadók, vállalkozókedvű lakók és sok tehetséges munkatársunk pompás produkciója színesíti majd. Rendezvényünket minden évben a magyar himnusszal nyitjuk meg, melyhez eddig minden alkalommal Szeháger Balázs vezetésével a Barcsi Fuvolzenekar kíséretében került sor, de sajnos ma nem tudnak itt lenni, nagyon sok rendezvény esett a mai napra, így a zenei kíséretet CD-ről hallhatjuk. Kérem, énekeljük el közösen a himnuszt.